Pletykák szerint azért küldhetik Harry herceget és feleségét Afrikába a királyi baba születése után. Mert attól félnek, Meghan túl fogja ragyogni Diana hercegnét is. A helyszín tökéletes választás lenne, mivel a pár nagyon kötődik egy országhoz a kontinensen. Harry herceget és Meghant Afrikába küldhetik úgy egy évvel azután, hogy megszületett első közös gyermekük. A Daily Mail értesüléseit egy, a királyi családhoz közel álló személy is megerősítette, szerinte arról szól a történet, hogy nem szeretnék engedni, hogy túl nagy média figyelem összpontosuljon a páron. Attól tartanak ugyanis, hogy Harry és Meghan a népszerűség hatására saját útjukat kezdik járni, amit senki nem tud majd kontroll alatt tartani. Ez elég valószínű, tekintettel arra, hogy a pár Instagram oldala nem sokkal megnyitása után rekordot döntött, bár a nagy népszerűséghez az is hozzájárul, hogy Meghan hercegné minden órás terhes, így nyilván azok is követni kezdték a közösségi média csatornáin, akik csak nem akarnak lemaradni egy akkora hírről, mint a királyi baba érkezése. Többen úgy gondolják, Botswana lenne az ideális ország a párnak, mivel állítólag Harry herceg itt kérte meg Meghan hercegnét, akinek a gyűrűjében az országból származó gyémánt volt, tehát elég valószínű, hogy kötődnek az afrikai országhoz.